Igazatok van, srácok? Baszd meg az anyádat! Most megyek, megnézem, mi van a többiekkel, te maradj itt. Mégis szövegel? Szóval milyen nyelven beszél? Szép jó reggelt. Na, ez is szar. Mi a fasz? Csomag? Kinek csomag? Mi a fasz? John! Ordibálva, bazd meg. Kollégák! Információt kaptunk arról, hogy a szekta alakulata nagy része, akik kuáttakopokatek a kurva anyját! Igen, azt. Figyelj, gyorsan értesítem. Kollégák! Információt kaptunk arról, hogy Ja, és még valami. Kurva anyádat. Bazeg... Mert ahogy látod, kevesebb rendőr maradt életben. Ja, még mindig nem állítottam le.